Sziasztok! Az Android rendszerrel kapcsolatban szeretnék megmutatni nektek néhány dolgot. Ezt egy Samsung Galaxy Speak-án keresztül fogom most nektek megmutatni, amit terveztem. Hát az első, amit megmutatnék, az a Launcher Pro, ami szerintem a legjobb home alkalmazás. Amit látjátok, nagyon gyors, tehát semmi akadás, vagy lag, vagy bármi, és megbízható is, tehát a force close-ok azok így elfelejthetőek. Ebben van néhány nagyon jó dolog, ami így nem mindegyikben van benne. Ez például a kis ablakok, ugye ide mindegy kirakja az asztalokat, és akkor lehet gyorsan váltani közöttük. Ami még nagyon jó az, hogy ez is görgethető itt, ahol ez az ikonsor, és ezáltal ugye 15 ikont ki lehet rakni, és gyorsan el lehet őket érni. Valamint mindegyikre beállítható, hogyha így felfelé húzzuk, akkor mit történjen. Például a Skyfire-ra azt állítottam be, hogy eltűnik fent az a menu bar, vagy mi ez? Status bar. És hát erről ennyit. A menüje az is nagyon jól meg van csinálva, ez a 3D-s kocka effekt az itt is megvan, és tényleg ez is marha gyors, tehát ez se akad vagy semmi. Aztán hát így a legjobb böngésző, ez talán az Opera Mini, a leggyorsabb legalábbis mindenféleképpen az Opera Mini, mert hát milyen gyorsan oldalakat betölteni, azért ez tényleg teljesítmény. Tehát itt most az autósportot töltöttem be, már hát így bent is vagyok, igaz Wi-Fi-n csinálom, de hát akkor is hihetetlen gyors. A flash tartalmakat, azokat nem tölti be, de hát arra ott a YouTube player, vagy esetleg a Skyfire, ez ugye azt se játszik le mindent. Még ez is ugye több tabot is kezel, szóval abszolút használható. Aztán, hogy így mit bír a Speak-a, hát sebességbe, ez a Linpack nevű program, ami ugye a sebességét mérné le. Hát már itt jelzi nekem, hogy 30 másodpercen is többet telhet az, hogy ő most itt letesztelje, ami hát kicsit lassú. Hát mindjárt megkapjuk az eredményt, ami nem valami fényes. Mondjuk ez egy gyári ROM, tehát ne is várjunk tőle csodákat. A gyári alap 2.1-es, amivel megvásároltam. Ma meg is kaptuk ezt a gyönyörű 3,2-es eredményt. Hát ez ennyi kevés. És akkor ugye fel lehet tölteni, meg lehet nézni, hogy állunk a többiekhez képest. Hát nyilván jó hátul. Igazából én ennyit szerettem nektek megmutatni. Remélem, hogy tetszett a videó. És hogyha tetszett, akkor légy szíves, ezt jelezzétek. És iratkozzatok fel a csatornámra, vagy írjatok kommentet, és várok mindenkit. Sziasztok!